Még bőven Magyarországon. Még mindig itthon. Most viszont már pakolok. Készen is vagyok, most vacsora, alvás, holnap reggel 500 fedülés, 500 fekvőtámasz, aztán irány a reptér. Hát fölkeltem, szeptember valahanyadika óta, pontosan már nem emlékszem, várok, hogy eljöjjön ez a nap. Ma indulok, hétfő van, az idő itt és eléggé semmilyen, valószínűleg hideg van odakint. Téli kabátot most már nem viszek, sapkát, sálat még igen. Kaptam a híreket, hogy már nagyon készülnek Brazíliában, ez a magyar család, akihez megyek. Velük töltök 10 napot, és hogy pontosan kik ezek, az majd kiderül kicsit később, de garantálom, nagyon érdekes lesz. Most még egy picit pakolok, már megvolt az 500 fekvőtámasz, 500 fedülés, és aztán lassan megyek ki a reptérre. Elindultam a repülőtér felé. Ide értem kicsit korábban is, mint kellett volna, eddig minden rendben ment. A repülőút 3,5 órás volt pontosan, ide értünk hamar, az idő plusz 15 fok, kicsit esik. A reptéren egy kicsit várni kellett a transferre, de egy 15-20 percen belül jöttek is. Itt vagyok most már a hotelban, még gyorsan megcsinálom ezt a videót, aztán holnap reggeli egy dobozból, reggel 7-kor, és aztán egy 10 órás repülőút Rióba. És egy kérdésre válaszolva, hogy izgulok-e már, most már igen.